Sziasztok! Szelényi Zsuzsa vagyok. A Több Nő projektet azért indítottam el, mert sokakkal együtt én is úgy gondolom, hogy amit a nők tudnak, az aranyat ér. Aranyat ér, de sokszor mégsem kap. Az élet legtöbb területén nem áll rendelkezésre külön futópálya a nők számára, hogy a teljesítményük megméretődjön. Nem csoda, ha egy-két kör gátfutás után sokan lemondanak arról, hogy elismerésre törekedjenek. A Több Nő projekttel a nők tudását ünnepeljük. Nem kiszorításban gondolkodunk, hanem abban hiszünk, hogy a nőknek a férfiak mellett a dobogón van a helye. Abban hiszünk, hogy mindenhol és minden szinten társak vagyunk. A Több Nő filmekben nőkkel beszélgettem. Olyan kérdésekről, amelyekről mindannyiunknak van véleménye, és ami mindannyiunknak fontos. Büszke vagyok rájuk, büszke vagyok a teljesítményükre, az eredményeikre, büszke vagyok a tudásukra. Hallgassátok őket, és hallassátok a hangotokat ti is.